Sziasztok! Lalinda vagyok ezen a szép őszi napon. Kamaraerdőben vagyunk, láthatjátok, hogy sok család kint van, kirándulnak, és az amúgy nagyon-nagyon klassz. A mai bejegyzésem célja ehhez kapcsolódik egy kicsit. Miért van az, hogy mindig feladod? Biztos, hogy veled is előfordult már, hogy egy nagy elhatározásra jutottál. Na most aztán lefogyok, most aztán egészségesen étkezek, most aztán rendesen fogok foglalkozni ezzel vagy azzal a témával. És valahogy elúszott. Az elején elkezdted csinálni, ez kimaradt egy-két nap, aztán utána megint visszamentél, csináltad, aztán megint kimaradt egy-két nap, aztán megmagyaráztad magadnak, hogy most mindenféleképpen a nagymama születésnapja van, és aztán utána, hogy most már meg olyan ciki újra elmenni, elindulni, belenézni a dolgokba, igazából nem is neked való. Én mindent úgy is feladok. És ez egy elég rossz önértékeléshez vezet. Miért van az, hogy nagyon komoly dolgokat elhatározunk, és nagyon gyorsan feladjuk? Jó hírem van számodra, ez teljesen természetes. Teljesen természetes, hiszen az emberi elme mindig azzal foglalkozik, ami az orra előtt van. És hogyha megnézed, nagyon őszintén mi van az orrod előtt? Orrod előtt vannak a napi teendők, orrod előtt vannak a munkák, a család, a heti bevásárlás, menni kell a gyerekért, meg kell látogatni a nagymamát. Gyorsan valami közbejött, még egy értekezlet, elhúzódott a munkaidőd, és mindenre van időd, csak magadra nincs. Egész egyszerűen azért, mert az életed úgy van berendezve, hogy minden más fontosabb, mint te vagy. Ezt most megismétlem. Minden más fontosabb, mint te vagy. Akkor, amikor valami komoly célt tűzöl ki, akkor nem elég az elhatározás. A tapasztalat az, hogy nincs az a tehetséges tanuló, aki egy felkészítő mentor, tanár nélkül. Nincs az a tehetséges sportoló, aki egy jó edző nélkül. És nincs az a vállalkozó szellem, aki egy megfelelő támogató csoport vagy mentor nélkül sikert tud elérni. A rendszer más. Kell egy támogató rendszer ahhoz, hogy a kitűzött célodat elért. Nézzük, mit jelent a támogató rendszer, és mi történik, ha nincs meg. Vegyünk egy egyszerű példát. Elkezdesz sportolni. Kitalálod, hogy minden nap elmész futni. Ezt megcsinálhatod úgy, hogy kitalálod, hogy minden nap elmész futni. Az első nap egészen biztos, hogy lemész, a második nap is le fogsz menni. A harmadik nap talán lemész, talán nem, de az is lehet, hogy egy hétig minden nap lemész futni, úgy, ahogy eltervezted. Általában egy hét után kezdődik a feladás. Egy napot kihagysz, az nem ciki. Hát a következő napot is kihagyod, nem ciki, aztán egy napot lemész, lelkiismereted megnyugtatására, aztán megint közben jön valami. Milyen támogató rendszerek vannak? Abban az esetben, hogyha saját magad ösztökélésére beállítasz egy applikáción egy segédprogramot, például Samsung Health-nek van egy ilyen segédprogramja, akkor az reggelenként csipog, vagy amikor beállítod terveid szerint, hogy menni kéne futni. Ez önmagában egy teljesen személytelen támogatás, de a kisebb ellenálláson túlvisz. A nagyobb ellenállásnál ott van a Samsung Health, aztán csipoghat, úgyis el fog vinni valami. Találjuk ki, hogy mondjuk elmegyünk a barátunkkal futni. No, az már egy sokkal erősebb támasz, hiszen én nem akarok, de megígértem a Józsinak, és ha megígértem a Józsinak, akkor azért együtt elmegyünk, és azt látod, hogy átvisz folyamatosan a Józsinak tett ígéret azon az ellenálláson, hogy lemenjél futni. Aztán az is lehet, hogy elhatározod, hogy egy futócsoporthoz tartozónak fogod vélni magad, és ezért kerestek együtt egy edzőt, aki már nem csak azt fogja megmondani, hogy gyertek futni ekkor és ekkor, mert edzés van, hanem visszajelzést is ad. Visszajelzést ad arról, hogy éppen most hogy tartasz, és hogyha azt látja, hogy nem megfelelő az edzés, akkor edzéstervet ad, segít abban, hogy hogy módosítsd a technikádat, segít abban, hogy új célokat elérj, és azt látod, hogy van egy támogató csapat, van egy módszertan, és van egy szakmai segítség,
aki a megfelelő pillanatban megkérdezhető, támogat, és hogyha meghúzod a bokádat, akkor azt is mondja, hogy na most hiába akarod nagyon a félmaratont lefutni, most pihentesd egy hétig, vagy menj el orvoshoz. Tehát gyakorlatilag, ha valamit elhatározol, akkor a következőkre van szükséged. Szükséged van egy csoportra, akik hasonló célokat tűztek ki. Szükséged van egy módszerre, hogy ezt a célt hogyan érd el, és szükséged van egy kontrollra, egy kontrollszemélyre, akit bizonyos esetekben meg lehet kérdezni arról, hogy most a folyamat, amiben vagy, az normális-e, hol tudsz rajta segíteni, változtatnod kell-e, vagy egyáltalán hogyan haladsz. Az online bőjcsoport az életváltóknak a klubja alapvetően. A nevétől független nem arról szól, hogy nem eszünk, bojtudunk, koplalunk, hanem arról szól, hogy napról napra, lépésről lépésre, egymást támogatva mindig hozunk egy-egy döntést, egy-egy pici lépést teszünk annak érdekében, hogy a saját életünket visszavegyük a bennünket szétziláló fókuszú mindennapoktól. Ahhoz, hogy ezt végig tud csinálni, napi pici érintések, benyomások kellenek. Erről szólnak a hírlevelek, erről szólnak a Facebook bejegyzések, és erről szólnak ezek a videók is. Javaslom, hogy iratkozz fel a YouTube csatornára, hogy kövess bennünket a Facebookon, és aktívan vegyél részt a zárt csoportban, ahova ha kéred a felvételedet, akkor mindenféleképpen megadjuk. Kellemes életváltást, viszlát holnap!